Idén első alkalommal rendeznek zenei fesztivált Mórahalmon, melynek keretei között fa- és részfúvós versenyt szerveznek alap- és középfokon tanulóknak. Vendégünk a stúdióban Cifra Dániel, részfúvós tanár, főszervező. Szia, köszöntelek itt a stúdióban. Sziasztok, üdvözlöm a nézőket! Mi volt az apropója annak, hogy a rendkívül sokféle program mellett, amit egyébként szoktatok szervezni, most egy külön zenei fesztivált is fogtok rendezni? Hát az Egyesületünk már hosszú évekre visszanyúlóan szervez versenyeket. Csongrád-Csanád vármegyében már azt hiszem a 9. versenyt szervezte meg. Ez részfúvós verseny, illetve már kétszer szervezett meg zongoraversenyt, ez a Bán Sándor zongoraverseny, illetve személyes kötődésem is van a nemzetközi versenyekhez, hiszen a Szótérrel én nemzetközi gitárfesztivál keretein belül nemzetközi gitárversenyt szervezhettem, és ez a kettő itt találkozott, meg az én nagy vágyam, hogy fúvós zenészeknek szervezzek egy ilyen nagyobb volumenű versenyt, mint ami akár a gitárfesztivál is volt. Kik és milyen hangszerekkel jelentkezhetnek erre a versenyre? Hát fafúvósok, tehát fuvola, klarinét, oboa, szaxofon és fagottosok, illetve részfúvósok, trombita, kürt, baritonkürt, tenorkürt, eufónium, harsona vagy tubával jelentkezhetnek. Ahogy a korcsoportokat próbáltuk úgy kialakítani, hogy a 8 évestől egészen a 22-23 éves korosztály is tudjon versenyezni. Milyen művekkel kell készülni a jelentkezőknek? Nincsen megszabott kötelező mű, 2 szabadon választott művet várunk, de különböző karakterűek legyenek. Kikre számíthatnak a fiatalok a zsűriben, kik fogják őket értékelni? Olyan országos és nemzetközi hírnevű muzsikusokat kértünk fel zsűrinek, akiknek nem csak alapfokon van tanítási tapasztalatuk, hanem középfokon is bizonyítottak már. Az Egyesület keretein belül nagyon sok fiatalra ráláttok, akik fa- és részfúvós hangszeren játszanak, de hogyha valaki éppen az adást hallva kedvet kap, hogy benevezzen, meddig és hogyan lehet jelentkezni a versenyre? Április 30-áig lehet jelentkezni. Egyébként egyéb információk a mofuze.hu, ez itt a reklámhelye, weboldalon kaphatnak, és ott már a jelentkezési lap is, illetve a korcsoportok is felsorolásra kerülnek. Van-e arra vonatkozóan kitétel, hogy mondjuk csak hazai intézményben tanuló növendékeket vártok, vagy kicsit kijjebb is lehet tekinteni? Hát aminek örülök, hogy Szerbiából is eléggé intenzív az érdeklődés, de a Dunántúlról is jelentkeztek, sőt Észak-Magyarországról is jelentkeztek már a versenyünkre, úgyhogy ennek nagyon örülök, biztos, hogy sikeres verseny lesz. Most pedig pillancsunk bele a 9. Csongrád-Csanád vármegyei részfúvós versenybe. Ti nem csak egyben látjátok ezt a sok zenét tanuló fiatalt, hanem egyesével is ráláttok az ő kis életükre, pályájukra. Mit láttok? Egy-egy ilyen verseny mit jelent számukra? Miért lehet hasznos mondjuk nekik egy-egy ilyenen részt venni? Hát eleve a felkészülési szakasz alatt is nagyon sokat tanulnak,
és le tudják győzni a lámpalázat, amikor kiállnak és magabiztosan eljátszák, és utána látni az örömet az arcukon, hogy megtették, amit meg kell, és sikerélményük van, annál nagyobb öröm nincsen. Nyilván, amikor már a díjakat is megkapják, akkor meg még nagyobb az öröm, és a mi lelkünk is örömmel telik. Pontosan mikor lesz maga a verseny, és hol fogjátok lebonyolítani? Ez Mórahalmon az Aranyszőm rendezvényházban lesz, május 27-től 30-ig. Akkor még van idejük gyakorolni a növendékeknek. Nagyon izgalmas lehetőség ez a fiataloknak. Esetleg gondolkoztok abban, hogy más hangszerekre is kiterjesztétek a jövőben ezt a versenyt? Mindenképpen szeretnénk, sőt már van olyan kapcsolatunk is, amit tudunk tovább fejleszteni, de ez még maradjon egyelőre titok. Az Egyesület berkein belül már hagyománya van annak, hogy tábort is szoktatok szervezni. Hogy áll az idei tábor szervezése, mit érdemes erről tudnunk? Hát ugye dél-alföldi regionális tábort szervezünk, és hát örömmel tudom azt mondani, hogy februárban írtuk ki a kiírást, és egy hét alatt saját maguk a gyerekek, tehát szerintem még a szülőknek se szóltak, már 10-15-en jelentkeztek, úgyhogy most is nagyon pozitívan állunk hozzá, hiszen tavaly 91-en voltunk, most a cél már a 100 fő, és próbáljuk Vajdaságot is bevonni ebbe a dél-alföldi regionális táborba, mert ezzel lesz a Dél-Alföld kerek. A tavalyi táborról mesélj egy kicsit nekünk, ugyanis azelőtt volt alkalmunk találkozni itt a Szótér magazinban. Hogy sikerült a tavalyi tábor, milyenek voltak a tapasztalatok? Hát én csak annyit tudok mondani, hogy nagyon pozitív. Látod itt a jelentkezések is egyből, de azt is, tehát hogy nem csak a gyerekek voltak lelkesek, a kollégák, sőt a szakma is fölfigyelt ránk, és azt elismerően nyilatkoztak, sőt több telefont is kaptam, hogy gratulálnak ehhez a kezdeményezéshez, és támogatásokról biztosítottak minket. Szegedváros lakói is hallhattak részleteket ezekből a tábori munkákból. Idén lesz a lehetőség arra, hogy itt Szegeden a hagyományoknak megfelelően ismét belehallgathassunk egy kicsit abba, hogy mi is történt itt a tábor során. Jelenleg még nem kaptunk megkeresést Szegedvárosától. A Facebook oldalunkon biztos, hogy lesz egy plusz koncert meghirdetve, de ezt pontos helyszínét még nem tudom. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk, Köszönöm és szépen. akkor eredményes versenyzést kívánunk a fiataloknak Köszönjük is. szépen! Zárásképpen pedig nézzünk bele a tavalyi tábor gála hangversenyébe.